Szevasztok srácok, én Vacak vagyok, ezúttal is üdvözlök mindenkit a csatornámon, ez pedig a Kingdom Come sorozatunk következő harmadik része. Itt vagyunk ugye a menekülés után Skalicból, és kaptuk azt a küldetést, hogy felköltött minket ugyebár az úriember, hogy menjünk már ki a esőbe. Nézzünk szét itt a dolgok, a Talmbergbe vagyunk, így van, szóval, hogy itt nézzünk szét a bástyán, úgyhogy akkor megyünk, ezt csináljuk is, aztán majd látjuk, hogy hogyan tovább, úgyhogy tartsatok velem, és akkor csapjunk is bele. Lockpick. Én mondom, hogy tudunk kimenni, ez zárva van, de hát ez már nyitva van. Azt mondja, hogy kell nekünk egy 0,2 grossenünk van, nagyon jó. Kajával hogy állunk? Azzal jól állunk még. De hogy tudom elővenni a fákját? Az lehet, hogy nem ártana. Nem, nálunk van, jó. Akkor nem szóltam semmit. Na, mi folyik itt? Mi folyik itt, gyerekek? What's going on? No. What about you? Me? How could I? I saw you with Sokkal okosabbak nem lettünk. Tell you anything? No, nothing. Jó, hát ez a csávó még tőlünk is sötétebb. Itt viszont Such a big army, we might not even hold out against the first offensive. ti tudtok valamit? Jesus Christ be praised. What's happening? Have you heard anything? No. It could be Sigismund's army, or his scouts, or maybe Scarlet's folk who survived the pillaging. I wouldn't expect nothing good. God be with you. Azt mondja, nézzünk csak egy térképet. Unexplored place, majd oda át kell ezt menni, az egyszer biztos. De egyelőre akkor itt nézegessünk. Na itt a Góré. Sir Divissel nem is tudunk beszélni, úgy látom. Sir Robarddal viszont igen. What's going on? I don't know. It doesn't make sense. Why would Sigismund advance on Talmberg in the night? Especially since he's lost the element of surprise after the raid on Skalitz. Maybe it's not him. Then who is it? The scouts Jivish sent to Skalitz to spy on Sigismund said he'd set up camp and was getting ready to storm the castle. And so Radzig is an experienced soldier. He'd surely hold the castle for quite some time. It doesn't make sense. What else did the spies say? Szóval nem tudják, hogy ki jön, csak valami kém jelentett, hogy valaki jön. Including all manner of mercenaries. An army like that costs a fortune. Well, anyway, we'll find out when they get here, won't we? Aye, we will. Take care. Azt hittem, hogy kapunk akkor még egy valami questet, küldetés, de nem. Itt sétálnak a vár alatt. Who goes there?
Lucifer and all his minions. Who else, Robert? Sir Radsig, what a relief. Is his lordship Aha, there with Sir you? Ratzig az Skalizból. What are you doing up so late, Dimish? At your age, you need a good night's sleep. Well, Radzik, you didn't exactly pick the best time for an outing either. In a big hurry? It was a bit of a scramble, all right. Believe it or not, this tempest is a godsend for me and my men. As my old granddad used to say, better a sore throat than a slit throat. I'd say your grandfather was a wise man. Your messenger told us what happened. Messenger? The lad you sent to warn us. He's alive? He made it to you? He's here with me. He only got away by the skin of his teeth, though. God. A brave young man. But tell me, friend, how on earth did you manage to get away? Thank God for this tempest. When it began, Sigismund's Tatars crawled into their holes and left us storming the castle for more clement weather. We were able to sneak out right under their noses. The Lord be praised. We wouldn't have stood a chance against them. Magyarán ugye a vihar segített nekik, hogy eljöjjenek. When Sigismund finds the castle empty tomorrow, he might come looking for us. We'd only be exposing you to danger. Without me and my men, he has no call to attack you. What will you do then? We'll march to Ratai. It's only a short way, and there we'll have a better chance of defense and enough room for all of these people. És hogy nem akarnak bejönni a várba, nehogy bajba, vagy hogy okot adjanak a támadásra, hanem mennek tovább Ratajba. Is that boy still with you? I'm here, sir. You have courage, lad. That I can't deny. I am sorry about what happened. Would you care to join us? I'd like to, sir, but first I have to return to Skalitz. Are you mad? What do you want there? I can't leave my mother and father. I won't leave their corpses rotting in the street. I'll join you once I've taken care of them. Don't even think of going back there, you donkey. Are you tired of living? But sir! Quiet! I'm sorry about your father, but getting killed as well won't help him. Tehát, hogy most kérdezed te, hogy akarunk-e csatlakozni hozzá, csak ugye mondtuk, hogy először el akarjuk temetni a szüleinket. És most meg szólt itt az itteni górénak, hogy ki ne engedjen minket. We'll meet again when circumstances are more favorable. Farewell. Farewell, friend, and good fortune. Give my regards to Sir Hanush. I will. And good luck to you and your people too. These are dark times. Move out! Anywhere, people! Move out! It's only a short way to Rattay now. Magyarának, akik beszorultak a várba, megmenekültek, mennek tovább Ratajba, minket meg arra utasított, hogy maradjunk akkor itt. Men, tonight we'll have triple patrol. Sort out the watches between you as always. And if I catch anyone boozing, playing dice or slacking off, I'll personally break every bone in his body. I want you to keep a close eye on everything nearby. Sigismund will surely have sent spies, and likely men as well, to follow the Skalitz people now he knows they've fled. Keep your eyes peeled and report everything to me at once. Understood? Igen, uram, igen. Henry, I need to have a word with you. Na, mi a munkád, uram? What is it you need? I could use an extra pair of eyes, and yours are keen. Will you keep watch on the battlements with my men? Is that a request or an order? I'd rather it was a request you answered yes to. Of course I'll help. I'll have to pay you back somehow after all you've done for me. Splendid. And don't worry, I'll tell the men to relieve you later. Take care. Na, szóval akkor parancsbatta nekünk Sir Robert, hogy örködjünk itt a bástyán. Mondjuk az egy másik kérdés, hogy hogyan is képzeli ezt.
Ő meg szimplán bement. Jesus Christ be praised. What do you think about how the Skalitz folk? Na mindegy, beszélgetek itt az emberekkel, legalább abba is fejlődik a karakter. Seems everyone thought that. Well, we were all expecting the worst. And the truth is, I'm still worried what will happen when Sigismund comes here. And come he will, of that I'm sure. I just hope we'll be as fortunate when we're face to face with that fucker. By the way, Henry, my condolences. Thank you. Wandering around like a stray sheep. Must be your first watch, eh? I don't think anything much will be happening today. You can just lean against the wall and wait till morning. I'll show you what's what. I will. Thank you. A csávó meg tanít minket őrködni. Wait until morning. Egyébként egyikőtök írt a kommentbe, csak bevallom az őszintét, hogy mostanáig még nem volt rá időm, hogy utána nézzek, de azt mondtátok, meg én is úgy tudom, hogy van a játékhoz magyarosítás, úgyhogy következő részre majd utána megnézem, hogy az milyen, viszont akkor, mivel itt meg az a questünk, hogy várjunk a reggelig, ezért akkor szépen megpróbálkozunk, hogy állunk kajával? Jól állunk kajával. Akkor egy kicsit skippelünk át időt, mondjuk reggel 5-ig. Ha az már reggelnek minősül. Ha nem annyira minősült még ez reggelnek, akkor még egy kicsit. 6-ig. Mi folyik itt? Jó, a wait until morning az megvan, az nekem is lejött. Azt mondja, a külső gyűrűre menjünk, viszont ezt a cuccos már akartam rakni, de mindegy. Megint egy kis átvezető videó. Na itt vannak Zsigmondnak a csapatai. See how the self-appointed king wins the love and respect of his loyal subjects. Indeed, Robard. Sigismund of Luxembourg has a rare talent for winning people over to his cause. Na így jön a góré. I don't think he will set his heathen dogs on us today. Itt a góré. Greetings, Lord of Talmberg. That's the bastard who led the attack at Skalitz and killed my parents. Don't be an idiot. Do you want to end up like them? Kemény ez a Harry, kemény. I am Sir Markvart von Aulitz. I come in the name of Sigismund of Luxembourg, King of Hungary and Croatia, who has resolved to strike against those who disrupt concord in the land and to restore order in the name of his brother, King Wenceslaus IV. Restore order by burning and pillaging the king's estates. Greetings, Sir Markvart. The efforts of the king's brother to bring order to this chaotic land are undoubtedly noble. It seems to me, though, that he and his army have somewhat strayed. As Burgrave of Prague Castle, I am entirely beholden to the king, and here in Talmberg divine peace reigned until your arrival. To what then do we owe the honor of your visit? Tehát ugye mondta az ember, hogy Luxemburgi Zsigmond nevében jött, ugye, hogy a rendet helyre állítsa.
Unfortunately, ugye a the insurgents mi emberünk escaped. megmondta neki, hogy itt But rend you van, happen to know ami előtt idáig jött where volna. he might be at this time. As far as I know, Most meg Sir Sir Radzigot Radzig, of which keresi. you speak, is the king's hetman at Skalitz. I find it hard to imagine that he would rebel against our king. Nevertheless, I can assure you that Sir Radzig is not at Talmberg. He would be a fool indeed to flee from one castle, where he has little chance of defense, to another, where he has even less. Or do you take the view that my humble manner is any obstacle to your army? Am I to inform the king then that Zaratsi Kobila is not at Talmberg and that he has your loyalty? Sir Radzig Kobila is not here, and I have no intentions of getting embroiled in affairs from which I have nothing to gain. Very well, sir. As you wish. I will relay your words to the king in the hope he will be as well disposed as you seem to be. Those who have clean consciences and goodwill may find themselves well disposed even at moments like this, when there is little cause for joy. Farewell, sir. Auf Wiedersehen. Tolmácsolja a királynak a szavait. Bár mondjuk nem tudom, hogy mennyi nyilvánvalóan a király nincs itt. Vagy mégis. Ő lenne az? Na, úgy látjuk, hogy Talmberget viszont nem támadják meg. Hanem elvonultak. Ő lesz vajon a nemezisünk? Nagyon olybá tűnik. Na. Mik is a questek akkor? Jó, ezt tudom. Ezt tudom. Viszont ezek nem annyira egyértelműek, hogy ugye és rámegyek a quest logra. És akkor még mindig ez van, hogy rán. Ja, jó. Temessük el Skalitzban, beszéljünk Sir Robarddal, meg intézzünk egy lovat. Nagyon jó. Akkor Sir Robard lesz az első. Jesus Christ be praised. Így van. Jézus Krisztus dicsértessék. Na jó, először próbáljunk oda csacsogni, aztán meglátjuk. Mit tudsz a I don't know kunokról. much about them, only what the Chamberlain said. That they came to Hungary from the east and settled there. They're godless barbarians and merciless fighters. The nobles used to say the Hungarian king shouldn't enlist them, because they dishonor our rules of warfare. But when there's power and money to be had, it seems that honor isn't worth my spit. And believe me, it's always about power and money. Szóval, amit mi is keletről jöttek, jó harcosok, stb. Stb. Well, I'm just a simple soldier, but the good Lord gave me ears, and I've heard some things from Sir Divish and from those who fled from Sigismund's pillaging. Were there many? Indeed,
but it was the Kuttenberg mercenaries who came to see me, because I knew them from before. I see. Listen, lad, these are all games of the high aristocracy. In Prague, a cabal of nobles rebelled against King Wenceslas, wealthy aristocrats who took against our king for reasons of their own. There's no doubt Sigismund had his fingers in the whole affair. Him and Wenceslas's cousin, Jobst. And that cabal helped him abduct the king. So then why did Sigismund attack Kuttenberg? Why do you think? Miért támadták meg? Because it has a strategic position and good fortifications, so it can be used as a base for raids, giving you control of the whole territory and good defenses too, if you need them. Not at all. King Charles, may God grant him eternal glory, built Prague into a proper royal city, while King Wenceslas took a liking to Kuttenberg. After Prague, it's the most important city in Bohemia, in the entire Holy Roman Empire. He who commands the Kuttenberg silver is king. So Kuttenberg sided with Wenceslas because he favored it? Now you're starting to understand. When Sigismund imprisoned Wenceslas and took control of Prague, the people of Kuttenberg began to raise an army against him. So with the attack on Kuttenberg, Sigismund killed 2 birds with 1 stone. He defeated Wenceslas's most powerful allies before they could stand against him, and also gained immense wealth. Jó, miért gyújtotta fel akkor Why did Skalicot? Sigismund burn down Skalitz and then come here too? That's war for you, lad. Certain lords have resolved to take things into their own hands and eliminate anyone who doesn't share their view. Unfortunately, Sir Radzig is one of those. And what's more, he was sitting on a pile of silver that could help King Wenceslas's allies. Aha. Jó, na akkor próbáljuk So meg. Robert, I need to get to Skalitz. What would you do there, lad? Sigismund might have left, but the place will be swamped with robber barons, brigands, deserters, and other vermin. And anyway, your lord commanded you to stay here. Nem enged el minket. Na, mire menjünk rá? Hát nyilván erre, mert ez a legmagasabb, hogyha te az én helyemben lennél, ugyanezt tennéd. I can't leave them to be eaten by dogs. What would you do in my place? Sorry, lad, but I won't take orders. You'll have to wait until everything settles down, and maybe your lord will change his mind. Is parancsot teljesít, szóval. Take care now. Nem enged körülbelül semmiből. Jó. Akkor viszont első körben próbáljuk már felfedezni a dolgokat, mondjuk ezekkel a kérdőjelekkel. Itt egy trader. Próbáljuk felfedezni akkor itt a helyet, hát ha azzal okosabbak leszünk. Azt el lehetne tenni, a fákját meg innen vegyük már ki. Nagyon jó. Nem kell fákjával rohangálnunk fényes nappal. Jaj, itt nem ugratok le, mert eltörik a csontunk. Azt hiszem, hogy azt a negatív perket választottuk. Semmi lootolni való. Ezt nem tudjuk összeszedni. Na, ezek kik? Villager. Jó, enni lehet innen, csak a helyzet az, hogy túl sok minden nem adott. Na, itt van a Combat Arena. Majd tud minket Sir Robert tanítani. If it does snow,
to attack us. Never mind foreign soldiers. Sigismund's moved on. Egyébként az a rész egészen tetszik, hogy van élet a faluba, tehát így beszélgetnek, stb. Stb. Látszik, hogy... Na. Mosakodni is lehet. Vottává, na ez kicsoda? Ja, ő a trader. If you've got the coin, may the Lord watch over you. Igen, csak körülbelül semmim nincs, amit el tudok adni. Úgyhogy ezt hagyjuk. Az is egy falusi, az is egy falusi. Nem tudok veletek beszélni, akkor azt kellene megnézni, bár ez lehet, hogy az ágyam lesz. Aha, itt valahogy ki lehetne egyébként menni. Nem, itt a pék van, vagy micsoda, de ezt... Csokolom, kaphatok enni? Ugye megnézzük, hogy itt tudok-e. Nem, ez rablás volna. Azt írja nekünk, de jó. Ez is rablás, de jó. Ennihetek belőle? Nem igazán, mert 89-re ment fel a cucc csak. Private area. Jó. Nem nagyon tudunk itt hivatalosan semmit sem csinálni. Azt mondja, akkor jöjjön. Ott a trader, jó. Combat arena, és akkor unexplored place. Igen, csak kimenni ki tudok? Mindjárt megnézzük. Hát ezt a csávóval semmire nem jutunk. Mindjárt megnézzük, hogy te kiengedsz-e. Good health to you. I need to get out of here. And I need a feather bed with a comely wench in it. But it looks like we'll both be disappointed. Sir Divish gave orders not to open the gate, and you especially are not to be let out. Aha. My mother and father were left in Skalitz like Nem carrion. tudom, I hogy have to mivel bury them. tudjuk Can't meggyőzni. leave them to the dogs. Ezt lehet, hogy I'm sorry, my lefizetni friend, is but I lehetne. You'll have to persuade Sir Robard, or think something up so I don't end up in the shit for it. Otherwise, forget it. Mit What am mond? I supposed to think up? How should I know? Maybe some disguise so I could say I didn't recognize you? If a Talmberg soldier turns up all kitted out properly, in armor and a helmet, then of course I let him go. That's obvious. All right, I'll have a look around for something. Aha. Szóval azt mondja nekünk, hogy páncélt és sisakot viselve nem ismerne föl. Igen, csak... Ja, mindegy,
mivel itt nem tudok semmit sem csinálni, a kastélyban még maximum nézzünk szét, itt leesni valószínűleg még rosszabb ötlet lenne. Azt mondja, hogy voltunk. Itt voltunk, hogy itt. Itt a Lady Stephanie. Ez itt a mi ágyunk. Napközben vagyunk, gyerekek, azt ti meg itt alszotok. Így van, ez a mi ágyunk. Na, hát milyen jó ég itten. Sleep and save, aludni tudnék, de itt valami ruhák vannak. Nem annyira tudom, hogy kié. Jó, próbáljunk meg esetleg még vele beszélni, ha már mindenkivel próbálkoztunk. Akkor neki is panaszkodjunk egy sor. What's the matter, lad? I need to get out of the castle, and your husband is keeping me here by force. Why, for the love of God, would you want to leave the castle? Erre megyek, mert ez a legmagasabb pontom, talán. My lady, I know you have a good heart. Talán ez segít, hogy el kell temetnem a szüleim. How can their souls find peace until they rest in hallowed ground? My dear boy. Nagyon jó, Is it only right to success. give them a Christian burial? My heart goes out to you. I will do what I can to help, though I'll tremble in fear until your return. But what can I do? If I could just get past the guard at the gate somehow. But you can. If you wear a proper suit of armor, and if he can't see your face, he won't recognize you and he'll let you go. Good thinking. Ennyi, hát én is erre gondoltam. Azt mondja, hol tudok páncélt szerezni. At the armory? Where's that? In the gate tower. But the soldiers sleep in other places around the castle too, and you might find armor nearby. Megpróbáljuk, hogy le akarom fizetni. It's rather embarrassing, but if I'm to pay a bribe, I need money, and unfortunately, I don't have any. How would you? Don't worry your head about it. This should be enough. Thank you, my lady. I will repay you, I swear. Adott 20 grosent a csajszín, nagyon jó. Megkérdezik azért ezt is, hogyha megkérdezik. You could tell them Sir Robard sent you to Ujitz to ask the parish priest how the folk there are faring. That sounds reasonable. Jó, a csajszí akkor végül is segített nekünk. I must go now. What do you think, my lady? Do I look like a Talmberg soldier? Not quite, Henry. Just look at you. Oh, I see. Well, thanks. Na, majd ezt kell ezt tőle megkérdezni, hogyha szereztünk páncélt. Jó, akkor viszont tuti Hózier, hogy itt a falon kell szétnézni. Hopp. Sir Divish. Pont üres a dolog.
Nekem páncél kéne, gyerekek. Hol van páncél? Áú! Ezekben itt nincs semmi, ezek meg lockpicket igényelnek, amim nem annyira van. Akkor ennyit tudtunk innen elcsóra szólni. Na mindjárt megnézzük, hogy amit eltulajdonítottunk, az mennyit ér. 70-et. Úgy ezek nem olyan rosszak. De ezekkel még nem megyek túl sokra, egyébként jó, súlyba még bírjuk. Chamberlain. Jesus Christ be praised. Jó. Good luck to you. Veled se tudok más csinálni. Azt mondta nekünk a Csajci, hogy mivel katonák vannak mindenhol, ezért bárhol máshol is találhatok elfekvőbe egy páncélt. De ezt még nem annyira érzem így. Oké, hogy ezt a fegyverraktárt kiraboltuk, de az még mindig nem túl sok minden. Neked is, tesó. Is there someone here who trades in goods? I don't know. All the Tomburgers fled from the village, so it won't be easy to find anyone. When I want something, I go to the local pond keeper. He can usually get you anything you care to think of. He's over by the granary. But if it's food you want, you're better off going to the cook. She's more pleasant to deal with. Jó. What do you think about the flight of the Skalitz folk? Egy pár dolgot azért megtudtunk. He made the most of the situation and saved his subjects. You don't see that very often. He was lucky that big storm came. But that's just it. Something happens by chance and you turn it to your advantage. There's not many capable of thinking so fast. Good luck to you. Veled se lettünk előrébb. És nézem, hogy megjelent 2 darab valami státusz effekt rajtam. Amit még nem tudok, hogy micsoda. Veletek nem lehet interaktálni, az baj. Egy pár i van itt. Meg még egy, ezekhez megint lockpick kell. Eléggé nem őrzik itt a dolgokat. Ezek jók lesznek, mert hogy bármit is csak úgy tudok megoldani, hogy kereskednem kell, el kell adnom, akkor ez csak így megoldható. Hát ha ja, hogy most ugyanott vagyok, csak nem csak lefele lehetett volna menni, hanem fölfele is értettem.
Akkor a kereskedőtől kell lesz. Ja. Az lesz a megoldás, hogy a kereskedőtől kell vennem tolvaj kulcsot. Aki itt volt kint. Ha. Can we trade? If you've got the coin. Még ha neki a fegyvereket nem is adom el, de van neki lockpickje. Vegyünk 2-t, hű, az 34. Tudok-e neki eladni bármit? Egyébként jó, ezeket el tudom adni. A nyilak maradnak. Pajzsokat el tudom neki adni, ez úgy látom ilyen... Ízés okos kereskedő. Jó, ez így jó. Ja, hogy így megvettem, nem is alkudoztam. Na jó, mindegy. Hogy vagyunk pénzügyileg? Szóval nyidak vannak, tors, egy ilyet amúgy eladhatnék. Csak nézzük meg, azt mondja, minimum erő 2. Ez meg 4. És mennyi az erőnk? 1. Jó, azt a házábót még eladjuk. Legyen pénzünk. Can we trade? If you've got the coin. May the Lord watch over you. Azt mondja, hogy eladni akarok én. És az erősebbet így is van. Az íjak maradhatnak. Páncélom, hát az a ruháim, ami rajtam van. Kaja maradjon. Ja. Can we do something about the price? Naturally. Eladjuk még neki ezt az íjat, ami... Ez 15, akkor 20, akkor legyen 22. Is this enough? We're getting there. Just drop the price a bit more. Jó, akkor 20 fél lett belőle. I'll go for that. Jó, reputációt még szereztünk, de akkor azt is tudom, hogy innen jobban föl lehet menni a... Nem, nincs itt most katona, akkor már suhanok is befele. És akkor lockpickeljünk. Azt mondja, hogy van? Aha. Ja.
Csak sikerült. Ez mind jöhet. Viszont ha már így benne vagyunk, akkor itt is megnézzük, mik vannak még. Na szóval, azok viszont a game a tolvajlás közben, ahogy próbáltam leülni és időt skippelni, összeomlott, úgyhogy ezzel most nem tudok mit csinálni, viszont úgy is elérkeztem volna a felvétel végéhez, úgyhogy remélem élveztétek. Következő részt akkor nem minden fogjuk folytatni, hanem nyilván felvételen kívül eljutok megint addig a pontra, ahol jártunk, és akkor onnan fogjuk folytatni. Jó, arra kérlek, hogyha tetszett, amit láttál, akkor egy lájkot ne felejts el dobni a videóra, illetve megköszönöm azt is, hogyha még nem tetted meg, akkor feliratkozol. Mindenkinek minden jót, következő részben találkozunk, addig is jók legyetek, szevasztok!